Remélem, hogy nem kell majd sokat vagdosni. Elég fura, hogy ilyen dolgok az első, hát nem is tudom, hogy lesz-e még bármilyenféle videó, de ezt mindenképpen tisztába akartam tenni, mert elég sok tévhit is keringet, meg jó sok pletyka, mondjuk ez eléggé megszokott dolog így a kosárban, meg szerintem más sportokban is. És kicsit így helyre akartam tenni, hogy mi a helyzet velem, mert hát ezt az utóbbi kettő beállásomat nem tekintve, mert nem tartanám sokra, meg igazából már, hogy amit tudtam csinálni, az semmivel egyenlő. Nagyjából már egy éve nem játszottam, és, és hát igazából meghoztuk csapattal közösen azt a döntést, hogy nem csak az, hogy felbontják a szerződésemet, hanem hogy már nem megyek tovább, és igazából itt most abba hagyom a kosárlabdát, és ezzel az élsportot is. És ez nagyjából ilyen 4-5 napja történt meg ez a döntés. Most vagyok kb. Elsők olyan állapotban ezzel kapcsolatban, hogy úgy tudjak igazán beszélni róla. És nem gondolom, hogy ezzel a világ vége lenne, mert szerintem már voltam egy sokkal nehezebb helyzetben is így nem tudom, az életem során. És szóval legtöbben szerintem tudják, hogy mire gondolok, de abból is sikerült igazából kihozni utána a legjobbat, és tök jó volt ez a 5-6 év, amit még konkrétan profiként tudtam játszani. És hát igen, szóval ezek a pletykák, amik elindultak már egy jó ideje, ezek igazak is, viszont akkoriban, amikor elkezdtem a felkészülést, meg ilyenek, és konkrétan már rá 2 hétre ilyeneket mondogattak emberek, meg szakemberek, akkor azért ez nem esett jól, akárhogy próbálom, hogy nem foglalkozok ezzel, de amikor már azt hallottam a harmadik héten, hogy fú, hát a Marci az már abba a kosárlabdát, mert hogy olyan állapotban van, és olyankor én még azt nem voltam hajlandó elfogadni, hogy én olyan állapotban vagyok, akkor ez azért nekem rosszul esett. És hát igen, ez lett végül is a döntés. Tök jó viszonyba, és azt sem mondom, hogy elváltunk, mert mire amúgy majd ezt felteszem ezt a videót, addigra kint lesz egy közlemény is róla, amiben benne van, hogy a PVSK családja gyarapodott, szóval simán benne van az, hogy ott vagy annak a környékén fogok dolgozni, vagy valami, hát nyilván más munkakörben meg kosarazni, ezt már nem fog tudni. Szóval teljesen jó hangulatban, vagy nem is hangulatban, hanem teljesen jó lefolyása volt az egésznek. Én igazából számítottam is, hogy picit már rá abba egyeztünk meg, hogy a MAFC elleni meccsre kéne valamit mutatnom, abból a szempontból nem az, hogy most hány pontot dobok, vagy mi, hanem az, hogy értékeltő állapotban vagyok. És volt is egy tök jó fellángolás erre, mert 2 héttel azelőtt elkezdett tök jól menni az egész, és van is pár videó, mindig elküldöttem a barátaimnak, meg ilyen, mert annyira örültem neki, hogy mondtam, hogy na most ugyanúgy mozgok, mint régen, de hát ez már nyilván nem úgy volt. Csak akkor, mármint, hogy azok az alkalmakkor igen, és alapból abba egyeztünk meg, hogy ahogy ezt fogom tudni csinálni, hogy mondjuk egy héten 3-szor edzek csak a csapattal, meg ilyenek, ami nyilván nem feltétlen fair mindenkivel szemben, de mivel megegyeztük, hogy ezt a projektet meg akarjuk csinálni, és én bízom és tudom, hogy a fiúk meg is fogják csinálni, ezért mindenki tök korrekt volt a játékos társaktól kezdve is ezzel kapcsolatban. Szóval ez nem is volt gond, viszont így is úgy reagált rá a lábam, hogy úgy kell elképzelni ezeket a napokat, mondjuk az utóbbi pár napot levéve a 2 hetet, hogy azon kívül, hogy én ezt az edzést megcsináltam, sok fájdalomcsillapítóval, valószínűleg olyannal, amit orvos nem is engedne, mármint hogy olyan mennyiséggel, azon kívül nekem a reggelem, az estém mindig borzalmas volt. És amikor már azt éreztem, hogy a lakásban nem tudok lejönni a lépcsőn, az már eléggé zavart, csak olyan a hozzáállásom, hogy ezt én mindenképpen végig akartam vinni, és nem akartam azt elhinni, nekem most 25 évesen abba kell hagyni ezt az egészet. Szóval pusoltam magamat, amennyire lehetett, sokkal tovább, mint amennyire az egészséges, de, eddig bírtam. És az volt, hogy a MAFS meccs után már rossz volt, meg a MAFS meccs előtt is rossz volt, csak ott pont úgy fel tudtam rá pörögni, hogy kb. A bemelegítésen oké volt, meg abban a 2 percben, amit a pályán töltöttem, abba így elment, de az is nehéz volt, hogy egyáltalán úgy játszani, hogy tudom, hogy nem fog tudni már úgy játszani, mint mondjuk annó. Tegyük fel 3 éve, amikor még Sopronban játszottam, vagy mi akár az ETE első pár fordulóját, amikor volt, amikor tök sokat játszottam, és hogy nem, hogy egyszerűen ez már így nem fog menni, és úgy éreztem, hogy magammal szembe se fair, hogy ezt így ütöm még tovább ezt a projektet, mert teljesen kicsinált, és akkor igazából most
végigmehetnék azon így megköszönni a dolgokat, meg végig is fogok, de most tényleg csak a PVSK-ra térjünk ki, mert ez most a legaktuálisabb, és így is 100%, hogy valakit ki fogok hagyni. És tényleg köszi mindenkinek azt, hogy nem számítottam arra, hát amiket tapasztaltam a utóbbi években, hogy van, ahol ezt ilyen korrekten csinálják. Most ez semmi ellenszem másokkal kapcsolatban, csak ez tényleg érdekes volt megtapasztalni, hogy valakik ennyire akarták azt, hogy én ezt tudjam csinálni, és ennyire segítettek benne. Szóval az ügyvezetőtől kezdve a gyúróig, tényleg nem mondok neveket, mert mindenkinek nagyon köszönöm, hogy eddig kitartottak, és én is ahogy tudok, próbálok velük lenni, és támogatni őket ebben, mert kétségkívüli, hogy már nagyon sok kritikát kap a csapat, de szerintem a legmélyebb keret és a legjobb szakmai felkészültség az egyértelműen itt van, és ebbe nem is fogok többet belemenni, mert naphosszat tudnám sorolni. És szóval a sérülésről azt, hogy miért van ez, hogy most nekem be kell fejezni, mert látunk rá nem kevés példát, hogy valakinek szétszakad a mindene, hogy a meniszkuszától kezdve a keresztszalagig minden is vissza tudnak jönni belőle, és ezt azzal tudnám hasonlítani, vagy olyan hasonlatot tudnék mondani, hogy ezt nyilván elmondtam már csapatnál is, hogy még külsős doki véleményét is kikértem, olyat, aki nagyon tapasztalt és kosárlabdázókkal dolgozik top szinten, és most itt ne feltétlenül a magyar szintet vegyük a topnak, hanem Európában meg így kb. Világelit. És oda is elküldtem a friss emerimet, és az az üzenet jött vissza, hogy aki ebbe segített nekem, hogy eljusson oda, hogy jobban örültek volna, hogyha elszakadt volna a keresztszalagom. Mert hogy az a helyzet nagyjából, és nem vagyok én is ortopéd szakorvos, meg ilyen, csak egy pár dolgokat azért már hallottam, meg jó sokszor feküdtem már emerigépben, hogy ahhoz képest, hogy mondjuk nyilván, hogy bemegy bármilyen élsportoló egy emerire, azt fogja mutatni, hogy fú, rossz állapotban vannak a porcok, meg hogy hú, hát azért az nagyon, nagyon meg van viselve, meg ilyen, ez az alap, ez bárki bemenne a csapatból, ezt mondanák. Csak nálam ez az a szint volt, hogy úgy magyarázták, hogy 1-től 5 szintig értékelik a porckopást, 1 a legjobb, amikor kb. Minden megvan, vagy lehet, hogy minden megvan, ezt nem tudom, 5 meg, amikor a semmi. És mondjuk, amikor már valakinek azt mondják, hogy fú, már azért necces, mert nagyon-nagyon el vannak kopva a porci, az ilyen 3-as, 2-es, és nekem azt mondták, hogy 4-esnél szinte nem volt jobb. És ezt úgy kell elképzelni, mondjuk most a való életben, hogyha mondjuk én beérkezek egy dobásból, egy lepattanóból, vagy valami, akkor most így megmutatom, a 2 csontom az konkrétan így összeér. És ez olyan bénító érzést ad, hogy elképesztő, és ezáltal, hogy tudom azt megcsinálni, hogy nem tudom, egy védőlábmunkából irányt váltsok, szóval teljesen le voltam korlátozva. Mondom, volt jobb időszak, meg ugye én abba is belementem, hogy állandó injekciós kezelés nem érdekel, bármit adjanak be, úgy voltam már vele, csak tudjam megcsinálni ezt az évet, mert megígértem a szakvezetésnek, megígértem az edzőnek, a társaknak, szóval ezért én mindent megadtam volna, de most volt ez a pont, hogy már szerintem többet elvettem a csapattól azzal, hogy szenvedek, hogy mit adtam volna. Még az a lehetőség is felajánlódott, hogy jóval kevesebb pénzért, és itt persze mindenki azt mondja, hogy a pénz a lényeg, vagy így meg úgy, de hogy csináltam volna, mert beajánlották azt is, hogy jóval kevesebb pénzért csináljam a rehabot, és hát ha tudok majd visszaállni, nem tudom, a szezon végén, de egyértelmű volt, hogy ez olyan szélmalomharc, amiből nem tudok jól kijönni. Majd ha tudok ilyet, nem a videóban nem vagyok nagyon otthon, bevágok ide egy-két ilyen véleményt, vagy egy üzenetet bevágok, hogy nagyjából hogy kell ezt elképzelni, hogy mi volt a lábamba. Angolul lesz leírva, de ha valaki nagyon akar, ki tudja bogozni. És igazából ennyi. Szóval ezt műteni nem lehet, már műtöttek más dologgal, mert hogy a térdembe ugyan hasonlóval ott elvileg lesimították a térdemet. Elmentem az országba az egyik legelismertebb ortopéd orvoshoz, nem tudom, hogy így kell mondani, mindegy, őt csináltam a műtétet, nem fogok nevet mondani, mert hát egyrészt nyilván köszönöm, amit csinált, csak hát nem tudom, hogy ez most valóban segítette nekem, vagy nem. Ezért is nem is ellenszenveskedni akartam, csak olyan szinten nincsen már porcom, hogy menthetetlen. És a legnagyobb sok az volt, hogy amikor már az 5. orvoshoz elmentem az utóbbi időben, mindenki azt mondta, nyilván beléptem az ajtón, megkérdezték, hogy ezt meddig akarom csinálni. Oké, szokásos kör. És az lett a mindig beszélgetésnek a vége, vagy befejezem, vagy akkor arra kell készülni, és pedig nem feltétlen kivitelezhető, hogy már 40 évesen teljes protézis kell kapni a térdembe, amit szeretnék elkerülni.
így is elkerülhetetlen lesz, hogyha abba a korba jutok egyszer, akkor így is úgy is kell, de hogy hát legalább nem ilyen korán. És igazából így ennyi, szóval nem fog kosarazni. A sport az biztos, hogy nem fog megállni, sőt, nagyon nem fog megállni, akik úgy ismernek, tudják, hogy van már egy újabb, hát nem is újabb, de ja igen, szenvedélyem, és az is sporthoz kapcsolódik, és az, hogy ez nem nyírja ki a térdemet olyan szinten, természetesen 25 éves vagyok, szóval nem arra kell gondolni, hogy én már még profi szeretnék abban lenni, így amatőr szinten egész jól akarok menni, meg ilyenek, ez az országúti kerékpározás, tökre szerettem meg ebbe, nem fáj egyszerűen, és ezért jó, hogy nem is fáj, meg nyilván a többi részét, azt, aki csinálja, azt tudja, hogy milyen. Szóval az lesz, amit ugyanúgy napi szinten fogok csinálni, mert az meg a legnagyobb felelőtlenség lenne, ha én most leállnék a sporttal. Meg egy az, hogy vagyok olyan igényes, hogy normálisan is akarok kinézni, szóval szó sincs erről. És akkor igazából ebből részből ennyi. És akkor azért is gondoltam nagyjából, hogy a sérülésről ennyi, biztos vagyok benne, hogy kihagytam valamit, de aki ezt nem akarja tovább nézni, vagy erre volt kíváncsi, semmi probléma nincsen, mert nem ebből akarom kiépíteni a, nem tudom, YouTube csatornát, vagy bármit is, akárhol fog ez kikerülni, hanem csak így el akartam mondani, ja, és ami fontos, hogy, és erre mélyen ki fogok térni, hogy hogy igazából ezen kívül a PVSK fogja lehozni egy cikkbe, hogy mi van velem, és oda fogok menni egy podcastbe, és semmi más nem szeretnék, hogy egész nyugodtan meg lehet keresni, teljesen normális vagyok, mindenkivel kedves, de nem fogok erről beszélni. Főleg nem bizonyos oldalaknak, amit, na mindegy, akkor el is mondom, hogy vannak olyan dolgok, amikor azért így pedzegetik a profi sportolók, és örülök, hogy egyre többen. És inkább amúgy más sportokban hallom ezt vissza, de kosárlabdából én nem tudom, olyan csendesnek érzem az egészet, pedig eléggé, hát fel kellene lépni, nem búzdítani akarok, ez szó sincs erről, csak így a véleményt kifejezni, mert nagyon könnyű, mert nagyon jó ezt csinálni, azt hiszik az emberek. Viszont amikor valakit folyton támadnak mindenféle felületeken, az nem kellemes. És főleg az, amikor az embereknek fogalmuk sincs az egész dologról. Fogalmuk sincs. És nyilván eljutnak ezek sokszor hozzám is, meg ilyenek, és persze egy ideig jót nevet rajta az ember, de az, hogy sokat milyen sötétségben vannak, és véleményt nyilvánítanak, természetesen az arcuk vállalása nélkül. Az elég kellemetlen. És hát is kicsinyesnek is tartom, de mindegy. És szóval ezért nem is szeretnék erről én sehol máshol úgy megjelenni. Ezért csinálom a videót, hogyha valaki erre kíváncsi, annak nagyon szívesen itt bemutatom az egész dolgot. És igazából ennyi, szóval mehetünk is ezzel tovább, hogy így végig is mondom nagyjából így, hogy ez így magamnak is szerintem tök jó ilyen visszatekintés lesz, hogy nagyjából hogy alakult ez az egész kosarazás, és hát ha nem tudom, nekem is egy jobb lezárást ad. Szóval annyit kell tudni, hogy nyilván és egész kiskorom óta csinálom az egészet, Nyíregyházán voltam 19 éves koromig, és az volt az egészben az érdekes, hogy én nagyjából ilyen 16 éves koromig elég ügyetlen voltam, természetesen gyors se voltam, ami az utóbbi időben se voltam, de azért úgy voltak hátrányosságok, viszont ott jött egy ilyen tök nagy áttörés, ilyen 15-16 éves koromban, amikor elkezdtem végre azt, hogy így a korosztályomban elég kiemelkedően játszani, akkor már voltam meghívva korosztályos válogatottakba is, és az nagyon élveztem az egészet, meg tényleg minden arról szólt nekem, hogy az iskolában is tök sokat segítettek nekem is, meg egy másik nagyon jó barátommal, meg volt csapattársammal, de inkább csak barátként akarok rá referálni, mert sokkal fontosabb az, mint hogy most a pályán mi van. És tök sokat segítettek nekünk, szóval már ilyen 16 éves korunktól mi mindig 2 edzésre jártunk, elengedtek minket, szóval ez tök jó volt, és nyilván minden csak a kosár volt. És ezt amúgy, hogyha valaki fiatalabb is nézi, és persze, amikor otthon elmondják, hogy mindig kell, hogy legyen B-terv, meg hogy okosan kell csinálni, mindenki úgy van vele, hogy nem, mert hogy úgyis be fog jönni a kosár, meg minden. És történhet ilyen. Szóval nekem is jobb lett volna, ha komolyabban odafigyelek más dolgokra is, meg úgy nem csak a tanulás, hanem hogy más dolgok is érdekelnek, de akkoriban azt mondom, hogy attól 15 éves koromtól 19 éves koromig nem számított semmi más az égvilágon, csak az, hogy ezt csináljam. És
de egyébként tényleg nagyon-nagyon élveztem, szóval az egyik legjobb fejezet volt így unblock, így valaha az, hogy mi jártunk rengeteget állandóan meccsre, több korosztállyal a barátok, aztán nyilván a válogatottak a nyaranként, az is tök jó élmény volt, és ja, ezt a pár évet el nem cserélném semmire, annyira nagyon jó volt, és annyira szerettem ezt az egészet. És rossz az az érzés, hogy most már ennek vége, de szerintem tök jól ki fog alakulni az utána is, szóval attól, hogy mi lesz velem, kicsit se félek, mert sokkal talpra esettebb vagyok ennél, illetve most is rengeteg tervem van, amiket már is kezdtem bőle megvalósítani, szóval próbálok arra hagyatkozni, hogy inkább már a jövővel foglalkozni és azt kiépíteni. Na, és ezek után elmentem Sopronba. Ott ugye, hát ja, történt egy elég nagy törés az egész életemben, amikor hát tök váratlan apukám elhunyt, és igazából hát képtelen voltam az, hogy arra, hogy maradjak Nyíregyházán azóta is. És meg innen is jó, és hogy mondom, hogy ha valakikkel kevesebbet találkozok onnan, vagy nem megyek, ez nekem a mai napig nagyon nehéz egyáltalán. Tényleg azt, hogy én már oda elmegyek, pedig amúgy nincsenek ilyen problémáim mentálisan meg ilyenek, de nagyon, nagyon nehéz még ezt a mai napig nekem feldolgozni, hogy oda menni, úgyhogy már nincs ott. És én ott el is döntöttem, hogy azonnal lelépek, és akkor Sopronba kötöttem ki, és akkor lehetne mondani azt, hogy pont véletlenül úgy hozta a sors, de nyilván nem, hanem igazából olyankor természetesen nekem ott volt a családom, de akkor nyilván az Alizra számíthattam nagyon. És nyilván Sopronba játszott, és akkor próbáltuk ezt így intézni, hogy ez így jöjjön össze, és nagyon is örülök, hogy ez így jött össze, mert talán nagyon-nagyon jó 4 évet töltöttünk el ott, és most már úgy néz ki, elég valószínű, hogy még jó sokáig így lesz ez, és hogy együtt vagyunk, és az a 4 év az top volt, azt kell mondjam. Az első évem nehéz volt, akkor kerültem be elsőnek A-csoportba, és azért ott eléggé szenvedtem, viszont nagyon örültem, amikor megjött az a lehetőség, hogy játszottam az U20-as csapatba. És ott, amikor azon az U20-as döntő harmadikok lettünk, és úgy igazán kibontakoztam, és akkor sose, hogy abszolút nem érdekeltek az, hogy most kinek adják oda ezeket a díjakat, meg stb. De az, hogy ott torna ötösében voltam, stb., az nekem ott egy tök jó visszacsatolás volt, hogy bár nehézkes, sőt nem tudtam érvényesülni ott még fiatalként első osztályban, de hogy mégis megéri ezt csinálni, és hogy oda fogok jutni. És utána jött egy nagyon jó évünk, amikor edzőt is cseréltünk, és annál az edzőnél nagyon sokat játszottam nagyon az elején, és bár a meccseket annyira nem nyertük, de szerintem tök sok önbizalmam lett, amit utána a bajnokság vége felé is tudtam kamatoztatni. Most arról ne beszéljünk, hogy a végén, amikor Sopronnal kiestünk a playoffból, akkor kihagytam végén a 2 büntetőt. A mai napig visszagondolok rá, de amúgy már csak nevetek rajta, hogy előtte pont egy támadással bedobtam, egy 3-as mutogattam, majd utána kihagytam a 2 büntetőt, szóval szerintem így kellett lennie. Most már még tök jó emlékként van meg, és igazából azt mondom, hogy az egész Soproni rész nagyon jó volt, azt sajnáltam, ahogy eljöttem onnan, mármint nem volt semmi konkrét konfliktus, de bíztam abban, hogy lesz valamilyen szintű megkeresés abból a szempontból, hogy már ott voltam 4 évig, de nyilván semmi rossz emlék nincsen már emiatt, meg azok a barátaim, akiket ott ismertem meg, velük is már olyan kapcsolatban lettem, mint a gyerekkori barátaimmal Nyíregyházáról, szóval az mindenképpen egy nagyon jó időszak volt, és hát utána az egy évben, amikor elmentem Egerszegre, az kemény volt minden téren. Leginkább ott szembesültem ezzel, hogy tényleg van, hogy az embernek nehezebb napjai vannak, és itt nyilván mentális dolgokra gondolok, mert nem fog nagyon okokba belemenni, mert nagyon sok gondja van jelenleg is annak a csapatnak. Ha csak nézzük a legutóbbi incidensüket, ami elég nagy port kavart a médiába, természetesen én nem szeretnék nekik semmi rosszat, és nem fogok hogy olyan dolgokat mondani, amiket én esetleg túl nagyzolnék, mert engem úgy érintettek, szóval igazából nem volt ott semmi nagy gond ezzel kapcsolatban, de nem éreztem jól magamat. És jött ráadásul az, december 21-én, amikor, és ez is most már nyilván megmosolygom, mindenki, vagy hát elég sokan viccesnek találták azt, hogy sérültem meg. Nyilván akkor valószínűleg már nekem romokba volt az a lábam, de a karácsony előtti utolsó edzésen, amikor fociztunk,
így van, igaz, amiket mondtak, akkor a foci közben elrúgtam a labdát, és nem tudtam már behajlítani a lábamat onnan. És akkor elég necces volt, hogy most hogy kerülök el az MRI-re, meg ilyenek, de mindegy, bevitt a mentő, stb. Éreztem, szóval meg tudtam mondani, hogy valami nagy a baj. És akkor utána műtét, stb. A rehabot azt elkezdtem otthon Sopronba, viszont azt szerették volna, hogy menjek vissza Egerszegre, amivel egyébként van része, amit teljesen meg is értek, mert nyilván onnan kaptam a fizetésemet, szóval ebből nem tudok kötözködni. Annyi, hogy jobb feltételekkel talán tudtam volna csinálni rehabot, még otthon Sopronba, és viszont ez nem így lett, de egyébként ott is, akik dolgoztak velem személyesen, azok tényleg mindent megtettek, és volt olyan, akinek nem is az volt a végzettsége, hogy ő nem fizioterapeuta, meg ilyenek, de hanem például erőnléti edző, most nem kell itt kerülgetni a kását, most itt pont a Bélára gondolok, aki annyit foglalkozott velem, mint előtte nagyon kevesen, szóval az is tök jó volt, hogy sokan úgy segíteni akartak nekem, és utána beszéltünk is vele is, meg a többiekkel, akik ott voltak, hogy nem ők rontották el, és szó sincsen erről, hogy nem kaptam volna meg azokat a lehetőségeket, mert mindent megtettek, csak akkor nem tudtuk, hogy ekkora a baj vele. Mert ennyi, nem lehetett már ezt nem lehetett már megcsinálni. És utána viszont a nyár az tök jól telt, most itt nem csak arra gondolok, hogy jó volt a nyár, hanem hogy nem fájt a lábam, akkor ugye rengeteget bicikliztem, szóval ha valaki nem tudom, megnézi a Straván, akkor én nem tudom, 3-4 ezer kilométer körül mentem, és nem fájt benne kicsit se a lábam, direkt azért is csináltam azt is, egy az mert szerettem, kettő meg tényleg nem volt fájdalmam benne, és éreztem, hogy erősödik meg a lábam, még versenyeztem is, szóval ez itt tök jó volt, és nyilván mellette kosaraztam, és nem voltak ezek a problémák. És ott ugye, amikor én aláírtam Pécsre, akkor el is jöttem egy orvosi vizsgálatra, ami alapján elvileg én megfeleltem annak, hogy nem is csak elvileg, hát gyakorlatilag is, mert ugye a teszteket az első pár napban is tök jól tudtam megcsinálni, megfeleltem annak, hogy ezzel fogok tudni játszani. Szóval ezért ilyen nehéz, mert ilyen gyorsan történt az egész változás. Szóval ennyi igazából erről az egészről. Tényleg nem, most itt a karrierbe se fog itt végigmenni a köszöngetésem, mert most nyilván a legkisebb koromtól kezdve a Gombiéktól, Ákoséktól kezdve, akiktől kb. Mindent tanultam, nyilván apukámat is ide sorolnám, mert azért jó sok munkát tettem vele bele, de hogy végig tudnék menni az összes edzőmön, és a legtöbbekkel nagyon jó kapcsolatban vagyok. A mai napig is van olyan, akikkel nem értettük meg egymást, de nekik se kívánok igazából semmi rosszat, mert van ilyen, én se vagyok minden edzőnek az álma feltétlen, szóval ez teljesen korrekt így. És felírtam ide magamnak egy-két dolgot, de amúgy nagyjából így mindennel végigmentem. Az, hogy így biztos arra is kíváncsiak az emberek, hogy mit fogok csinálni, meg ilyenek. Nekem amikor megsérültem, akkor jött egy nagy kattanás így a fejembe, hogy én tök rossz úton járok abból a szempontból, hogy éppen mit tanulok, meg ilyenek, mert egyszerűen nem érdekelt az, amit csináltam, és nem haladtam benne, csak úgy ellébe szóltam. És természetesen ezt is utólag bánom meg, mert most rengeteg pénzembe kerül az, hogy azt tanuljam, amit szeretnék, viszont végre azt sem, amit szeretnék. Kereskedelem, marketing szakon tanulok Budapesten, és igazából ez egy tök jó irány, mert engem ezek a dolgok érdekeltek azért mindig is. És emellett pedig most már elég komolyan fotózok, és úgy gondolom, hogy egyébként ebben tökre ki tudnék teljesedni. Szóval most az, hogy éppen médiás dolog, vagy csak simán a fotózás, ez igazából részletkérdés, és mind a kettő érdekel nagyon. Most ugye egy-két helyre besegítek, de még nem munkaszerűen, szóval még a csapatnál még egyébként még állományban vagyok tartva, szóval nem arról van szó, hogy én már másoknak dolgozok, de úgy segítgetek, és amúgy tökre élvezem. Szóval ez a vonal amúgy nagyon tetszik, és amennyiben erre nekem van még az elején, hát egy az, hogy a technikát is meg kell szerezni hozzá, mert még mindig azért le vagyok maradva, szóval még vannak olyan nagyon nagy tételű dolgok, amiket nekem még meg kéne ehhez venni, de szépen sorba ez haladni fog, és akkor ebbe is fejlődni szeretnék, és nem titkolt célom, és nem azért majd nagy szavakat akarok mondani, de el akarok jutni rendesen olyan helyekre fotózni, mint mondjuk akik eljutnak a Tour de France-ra, vagy akár még Grand Tour versenyre, de kezdhetjük itt akár nem bármilyen, szóval a sportfotózás is nagyon-nagyon érdekel,
persze a Forma 1 és vagy ilyenek, szóval tudom, hogy eddig nagyon-nagyon sok a meló, mert ez nem csak úgy dől el, hogy fú, én szeretnék menni, és akkor mehetek, hanem az éveket kell beletenni, és bele is fogom tenni. Szóval így elsőnek így ez ami így eszembe is jutott, meg amin dolgozok is. Az, hogy a kosárlabdában milyen szinten maradok, az még nem tisztázott, mert még a PVSK-val is ezzel meg kell egyeznünk, meg kell beszélnünk, hogy milyen pozíció az, amiben esetleg ők tudnának nekem segíteni, vagy nem is az, hogy én segíteni őket. Szóval ez is bőven benne van, egyébként edzőim is van, de most még egy darabig még egész szívesen így a igazi szakmából kimaradnék, mert azért nem egyszerű ezt így ez az átállás, de nagyjából ennyi. És hát nem tudom még, hogy mi az, amit említsek, remélem, hogy ezzel nagyjából így elmondtam mindenkinek, hogy miről van szó, hogyha valaki megnézi, annak tökre örülök, vagy ha esetleg valakinek a gyermeke így a profi sport előtt áll, akkor lehet, hogy össze-vissza beszéltem sok mindenbe, de hát ha lesz egy olyan kicsi rész, amit meg tud benne ragadni, és tovább tudja vinni abból a szempontból, hogy létezik élet ezen kívül is, akármilyen nehéz, főleg ha ezt valamelyik barátom vagy ismerősöm ezt meghallotta volna tőlem egy-két évvel, vagy jó pár évvel ezelőtt, akkor azt mondják, hogy ez nem én vagyok, aki én ezt mondom, de ezt mondom, mert van azon kívül is élet is. És muszáj arra is készülni, szóval örülök neki, hogyha ezt bárki is végignézte, meg hogyha eljutott olyanhoz, akinek ezzel segíteni tudok, és ilyen féle videót egyébként már nem szeretnék többet, mert remélem, hogy ilyen dolog nem lesz már, de aztán ki tudja, lehet, hogy a fotózás, mert ez is el fog indulni, hogy esetleg csinálok videókat, de ezt még nem tudom. Szóval nagy vonalakban ennyi, és tényleg köszönöm mindenkinek, aki velem volt így végig az egész nem tudom, kosárlabdázással, főleg akiket megismertem a kosárlabda iránt. Ne haragudjon meg senki, hogyha esetleg még most nem írok vissza mindenkinek, mert még nekem is ezt nehéz megélni, de igazából itt elmondtam mindent, amit amúgy is mondanék. És azért is akartam, hogy ezt őszintén hallja mindenki, hogy mi is van velem. Szóval ennyi volt, befejeztem, most már nem megyek edzésre, és azóta meg kicsit jobban is érzem a lábamat, most már a sétálás alapból már úgy nem fáj, meg el tudok lenni, szóval ez így egyre jobb lesz. Köszönöm.